lépj a margóra. A gondok hideg csövet tartanak a tarkómra. Amit már megéltem, megy a naplóba. A végén az életem landol a padlóra. Írom, míg lehet a papírra a rímet. Némelyik köztudat vagy nyílhegy a szívnek. Egy ajtó áll előtted, egy lépés csak lép meg. 10 év a kezdettől, nézd meg, hogy kivédted. Hogy hol amennyi, vonszolom és fáradok. Bármilyen rossz lehet, jönnek majd szebb napok. Zenék lesznek, az iklet jön, még itt vagyok. De egy szép napon mindent majd itt hagyok. Rengeteg lépést számlálnak mögöttem. Aki ítél, az csak egy lehet felettem. Nézd meg a város, rohammal bevettem. De aki segített, én a soha nem felettem.